100 g porcukorban elkeverünk 4 tojás sárgáját, ehhez öntünk egy pici vanília aromát. Négy deciliter tej, elkezdjük melegíteni. Beleteszünk 50 g vajat, és 2 deciliter habtejszínt. Mikor megolvad benne a vaj, akkor elkezdjük hozzá csorgatni a tojást, és keverjük. Mikor ilyen jó kis homogén lett, lekapcsoljuk a lapot alatta, és hozzá keverjük a többi hozzávalót. Belekeverjük még 2 citromnak a héját, közben a sütőt 180 fokra előmelegítjük. Nyilván biocitromnak a héját is lehet használni, de ha van ilyenetek, mert lehet kapni bárhol, akkor szerintem célszerűbb ezt használni. Vagyis inkább azt mondom, hogy egyszerűbb. Aztán ez kihagyható, vagy tesztek bele fahéjat, vagy nem. Szerintem ez finommá teszi ezt az ételt. 200 g barátnák. A fahéjat ne hagyjátok ki. Annyira jó illata van. Nagyon-nagyon-nagyon jó az illata ettől. Így ezt én is most csinálom először, mert nekem van az a másik receptem, ahol ugye nem kell megsütni a gubát, hanem csak úgy mascarpone és krémmel kell elkészíteni, de ugyanígy tej, tojás, szólt és egy csomó minden kell bele, de nem kell sütni, nagyon finom az is, szerintem az az világ egyik legjobb mákos gubája. Most ezt kipróbálom, mert most tortát akarok készíteni. Nem volt egy teljes csomag a másik, úgyhogy még egy picit rakok hozzá. Nagyjából így van meg a 200 g. A következő, hogy a kiflit, amit már előző nap, ha tudtok, akkor vegyetek meg, hogy egy kicsit szikkadjon, azt fogjuk majd belekeverni. 8 kiflit kell a 24-es formához összevágni. Ilyen kis nagyon vékony szeletekre. Nagyon sok recept van ezzel kapcsolatban is a neten. Én minél kevesebb vajat próbáltam hozzá használni, mert így is majd még kerül bele. Tehát ott van a tej is, meg a tojás, tehát nagyon-nagyon sok benne a koleszterin szint növelő anyag, és mivel a vendégeink is szednek gyógyszert a koleszterin, szóval azért próbáltam minél kevesebbet, de ebből az isteni finom sajnos a koleszterines. Egyből behet is bele. Hát valahol itt már 200 g vaj kell, valahol 10, de valahol 15, tehát itt is többféle arány van. De egyből is sokkal többet is írnak. Na, ezt úgy is látom, hogy szívja meg a kifli, mert az se jó, hogyha száraz. Tehát teljesen kiszárítjuk utána, mert akkor nem olyan finom, bár mondjuk, ami majd rákerül puding, ez a vaníliás krém, az majd kicsit ugye beszívódik valószínűleg a tésztába, ahogy mondjuk egy tiramisúnál is ugye megpógol a piskóta. Most azért beszélek, mert elég sokan írtatok, hogy szeretnétek olyan videót is, ahol beszélek újra, mert hogy ez sokkal jobb volt. Ki ezt, ki azt szereti. És akkor itt, hogy osszak meg minden olyan gondolatot, ami az étellel kapcsolatban még eszembe jut. Azokat próbálom elmondani, de hát maximum, aki jobban szereti, hogyha
gyorsan történnek az események, majd eltekeri ezeket a részeket. Bár szerintem elég hasznos dolgokat el tudok ilyenkor mondani, még pluszba, hogy mit lehet beletenni. Hogy mondtam, ugye mazsolát is például lehet rakni, ha valaki szeretne ebbe az ételbe. A sütőformát, amiben sütni fogjuk, ugye a tortaformát ki lehet vajazni és zsemlemorzsázni, vagy esetleg kekszmorzsázni, mert ugye azzal még finomabb, hiszen ez egy édes sütemény. Egyébként ebbe az egész mákos dologba lehet még egy csipet sót tenni, az kicsit jobban kihozza az édes ízt, de én szerintem a kifli is elég sós, úgyhogy talán ezért nem annyira fontos. A krémnél mondjuk ott már például jó lehet. Fontos, hogy jól beígya a kifli ezt a mákot. Mindjárt megnézem, hogy egyáltalán most ez a 7. kifli, hogy belerakjam-e a 8-at. Elbírja-e még ez a szósz, mert nem vagyok benne biztos. Na jó, akkor marad ez a 7,5. És akkor a sütőformába én papírral béleltem ki, beszedjük ezt a kiflit. És ezt az egészet most így elegyengetjük. Jól lapítsuk le. Egyébként annyira nem édes, hála az égnek, mondjuk én nem tettem bele olyan sok cukrot, 100 g. Az nem volt olyan sok, de hát még majd rákerül még ugye az édes krém, és én nem szeretem, ha nagyon-nagyon gej valami. Az amerikai recepteknél kell nagyon vigyázni, mert ott aztán olyan mennyiségű cukor kerül be. Gondoljuk végig, amikor csináljuk a süteményt, hogy mondjuk azt írja, hogy 200 g cukorra süti az alapba, 200-300 g a krémbe, szóval, hogy borzasztó, és akkor lassan tényleg fél kiló cukor van az egészben, úgyhogy ezeket mindig gondoljuk végig, és kísérletezzük ki, hogy ha kevesebb cukrot teszünk, akkor hogy ízlik nekünk. Még mindig lehet utána porcukrot tenni rá, vagy valahogy tehát, vagy egy kis édesítőt hozzárakni, vagy bármit, csak inkább kevésbé legyen cukros, hogy hát a szervezetünkre vigyázzunk. Én erre próbálok figyelni. Régen, amikor még nem voltam ilyen tudatos, akkor semmi erre nem figyeltem, és mindent is megettünk, de most azért próbálok erre figyelni, főleg, hogy ugye a szénhidrátot zsírrá alakítja át a szervezet, és az megint emeli a koleszterin szintet. No, lényeg, amikor ezt így ellapogattuk, itt már be lehetne tenni a sütőbe, viszont az egyik recept azt írta, hogy tegyünk rá 3 evőkanás sárga barackklekvárt. Nekem van házi sárga barackklekvárom, de nyilván a boltit is rá lehet tenni, én rá fogom tenni, mert szerintem attól csak finomabb lesz. Jó, és akkor itt van a 1, 2, 3. Akkor ezt itt el kell szépen a tetején engetni. Ebben nincsen szinte semmi cukor. Én úgy készítem a lekvárt, borzasztó egyszerű, ne ijedjetek meg tőle, senki ne ijedje meg. Én azt hittem, hogy ez valami ördöngös dolog. Egyszerűen meg kell pucolni a gyümölcsöket, már mint úgy, hogy kiszedni belőle a magot, például a sárga barackból, betenni egy nagy fazékba, egy pici vizet önteni alá, és elkezdeni melegíteni, és szépen levetereszt és fortyog, és én több kilónyiba szoktam tenni. Hát, egyébként meg lehet kóstolni, de mondjuk 5 kilóba simán beleteszek egy olyan fél kiló cukrot maximum. Tehát, hogy így 0 a cukor, tehát ugye a gyümölcscukor van benne, és imádja mindenki nálunk ezt a fajta lekvárt, hogy nem ez a borzasztó édes. De nyilván arra nagyon kell figyelni a lekvárnál, hogy mikor meleg, akkor édesebb hatása van, vagyis kevésbé édes hatása van, mint mikor kihűl, akkor sokkal cukrosabbnak lehet majd érezni. Úgyhogy erre kell figyelni, mikor kóstoljátok. No, ez így megvan, és akkor most 180 fokra 20-25 percet kell majd sütni. Arra tesszük be a sütőbe előmelegített sütőbe, nekem elő is melegedett, úgyhogy most beteszem a sütőbe. 30 percet sütöttem végül a gubát, utána kivesszük a sütőből, és
leszedjük róla körbe a papírt. És most a következő az, hogy hagyni kell ezt az egészet kihűlni. És amikor kihűlt a tészta, azért én most itt fogom hagyni egy jó 2-3 órára. Ahogy kihűlt a tészta, elkészítjük a krémet, és rátesszük a tetejére. A következő a krémnek az elkészítése, hogyha kihűlt a torta alapunk. 2 tojássárgáját teszünk egy edénybe, ehhez 1 csomag vaníliás pudingport öntünk. Valaki keményítővel készíti, az 40 g egyébként, tehát a keményítőből is ugyanennyit kell akkor bele tenni. Ezt így elkezdjük elkeverni. Öntünk hozzá egy pici tejet, egyébként a tejből 2,5 decire lesz szükségünk, abból most egy picit akkor ide hozzáöntünk. Elkeverjük, és ehhez teszünk még porcukrot, 2 jó nagy evőkanálnyi. Ezt is elkeverjük. Hozzáteszünk még egy pici vanília aromát. Ezek ilyen kis teáskanálnyi. És akkor a maradék tejjel elkeverjük. És akkor így fogjuk most ezt az egészet felmelegíteni. Akkor ezt az egészet állandó kevergetés mellett, amikor már érezzük, hogy elkezd melegedni a tej, 6-os fokozatra tettem 9-ből, állandó kevergetés mellett besűrűsítjük. Végén egy ilyen jó sűrű masszát kaptunk. Tehát ahogy elkezd így nagyon gyorsan sűrűsödni, akkor már le kell kapni a lapról, és keverni, hogy nehogy összeugorjon még benne a tojás. De látjátok, hogy ilyen nagyon szép krémet kaptunk a végén. És akkor majd most el kell dönteni, hogy ezt vajjal folytatjátok tovább, vagy úgy, mint én, mascarpone-val keverjük össze. Következő lépés akkor a mascarpone hozzáadása, vagy pedig olyan 150, valaki 200 g vajat kavar ehhez az egészhez még hozzá. Ez teljesen rátok van bízva, hogy melyiket választjátok. Akkor ugye érdemesebb előre a vajat kikeverni, kihabosítani, és akkor úgy hozzátenni ehhez a pudinghoz. Ilyenkor még meg lehet újra kóstolni, hogy szükséges-e még ebbe vanília aroma, esetleg még egy kis cukor, mennyire édes, és aztán úgy kenjük majd rá a mákos gubára. Ugye az elkészült és kihűlt tortánkra visszatesszük a keretet, és aztán rátesszük a krémet. És megint van egy döntés a kezünkben, hogy vagy tojásfehérjét fogunk erre, úgy kell csinálni, hogy vízgőz fölött porcukorral ki kell keverni a tojásfehérjét. Ez 100 g tojásfehérje és 200 g porcukor, és miután kikevertük ezt a tojásfehérjét, akkor habzsákba töltjük, vagy csak rásimítjuk, tehát vagy habzsákból pedig rányomjuk a tortának a tetejére, és akkor ilyen nagyon kis gusztusos süteményt kapunk, vagy pedig tejszínhabot, 2,5 deci tejszínhabot kihabosítunk, és azt tesszük valamilyen formában, azt ugye porcukorral azt is, és azt tesszük valamilyen formában a süteménynek a tetejére, de szerintem ha így hagyjuk, akkor se lesz semmi, mert ez már annyira sok ebben a tejszínes rész, hogy már így is rettenetesen laktató lesz maga a süteményünk. Tehát, hogy ugye
azért, ha belegondolunk, hogy mi mindent pakoltunk ebbe bele, mint tojásban, mákban, kifli, a rengeteg mascarpone, a rengeteg cukor, tehát azért így is azért azt mondhatnám, hogy egy kalóriabombát hoztunk itt létre. Nyilván jobban néz ki, hogyha van a tetején még egy fehér réteg a sárgának, de ezt is meg lehet szórni mákkal, és akkor is nagyon guszta lesz. Én még nem tudom, melyik verziót fogom csinálni, de hát is látni fogjátok, mert meg fogom mutatni utána felszeletelve, hogy milyen a süti. De még gondolkodom rajta, hogy rátegyek-e még egy kis tejszínt. Lehet, hogy azt még így rásimítok ugyanígy. Én ilyen rusztikus formára szoktam, mert ezt már megtanulhattátok tőlem, én nem szoktam így nagyon díszítgetni sem, nincs is hozzá türelmem sem. Úgyhogy én, ahogy éppen rusztikusan sikerül, úgy hívom, meg az egész család, hogy rusztikus a sütemény. Alexa nálunk a fő díszítő, de ott sajnos most ő nem tud átjönni segíteni ebben, mert dolgozni fog hétvégén. Ha jönne, akkor ő lenne, aki ezt most nekem kidíszíteni szépen. Itt maradtak ilyen kis pudding darabok, nem teljesen tudtam elkeverni, így ez a zselatinot összeáll, de hát semmi baja nem lesz tőle. Így ennyi, és akkor most ezt betesszük egy éjszakára a hűtőbe, vagy egy pár órára, hogy rátegyük még a végén a tejszínhabot, de egy kicsit dermedjen meg előtte. Megkeményedett a teteje a tortának. Egyébként most még csak ilyen pici réteg van rajta. Rájöttem, hogy ez egy kicsit nagyobb, mint a 24-es tortaform, ez 26-os, de semmi gond nincsen, így is nagyon jó lesz. És akkor most a tejszínhabot, 2 deci tejszínhabot 1 evőkanálnyi porcukorral fölkevertem, és akkor ezt csak egyszerűen rá tesszük a süteményre. Hát valaki tesz bele habfixálót, én nem tettem bele, mert hogyha hideg a tejszín, akkor ilyen szép lesz a hab. És akkor ezt most így szépen vagy fogjátok és habzsákba teszitek, és úgy nyomkodjátok rá. Aki ismer engem, ezt már is elmondtam, tudja, hogy én nagyon ritkán használok díszítést. Én csak egyszerűen ugyanúgy rákenem, mint a másikat. Azért teszem végülre, mert láttam, hogy nem lett olyan vastag rajta ez a sárga krém, a vaníliás krém, és akkor így elbírja még ezt a tejszínhabot a sütemény. És akkor egyszerűen fogom, kis mákot teszünk a kezünkbe, és megszórjuk a tetejét. És akkor betesszük a hűtőbe, és amikor jönnek a vendégek, akkor majd felszolgáljuk.